Szeretettel köszöntök én is mindenkit. Azt azért el szeretném mondani, hogy én nem vagyok a szakterületnek a legnagyobb ismerője. Én alapvetően orvos vagyok, mozgásszervi orvos vagyok, életmódorvostannal foglalkozom, és mindazon túl egy közösség, kerületi közösség megválasztotta az egészségügynek egy részének a vezetőjének, ez nagyon nagy megtiszteltetés, de én alapvetően hát nem vagyok sem virológus, sem infektológus, sem mondjuk járványügyi szakember. Egy általános orvosi megközelítését tudom adni ennek a vírusos megbetegedésnek, illetve hát a tapasztalataimat el tudom mondani. A koronavírusnak olyan nagyon tipikus tünetei nincsenek. Amit mostanában hallok, hogy egy relatív jellemző tünet az, hogy a szaglás, illetve az ízérzékeléssel van probléma, de nem lehet megmondani biztosan, hogy ez most koronavírus, vagy pedig sem. Azért vannak olyan hát gyanújelek, amik mondjuk segítenek abban, hogy esetleg most mi koronavírussal fertőzöttünk meg. Ilyen mondjuk mindenképpen az, hogy ilyen 38 fok fölötti láz, de ez még csak egy faktor, ehhez még azért valaminek hozzá kell jönnie. Mindenképpen olyan dolgok, hogy például aki ismert koronavírusos beteggel találkozott mondjuk az elmúlt 2 hétben, régebben ugye volt az, hogy külföldön volt, most már ez azért alapvetően nagyon nehezen megfogható, de mondjuk ez is egy gyanújel lehet. Illetve vannak azért olyan tünetek, amik mondjuk, hát hogyha nem múlnak el, akkor azért ott elég nagy a gyanú, hogy esetleg valaki koronavírus fertőzésben van most éppen. De ezt az elején hadd mondjam el, hogy itt azért a betegeimnek, a hozzám forduló betegeknek is azért sajnos egy jelentős része iszonyatosan fél. Ennél azért kicsit nyugodtabb vagyok, meg kicsit komplexebben látom, tehát az, hogy valaki ilyen jellegű tünetet észlel magán, azért ott messze nincs itt a vég. És mit kell tenni ilyenkor? Most elsőkörben semmiképpen nem menjen el egyből a házi orvoshoz. Tehát, hogy kicsit így rosszabbul van, általános folyadékpótlás, lázcsillapítás, rengeteg gyümölcs, vitamin bevétele, és akkor várni kell, hogy most történik-e egyáltalán valami, javul vagy rosszabbodik. Az embereknek valamilyen szempontból fel kell nőni a feladathoz, el kell tudni már egy idő után ítélni, hogy ő maguk, vagy pedig a környezetükben lévő ember az jut egy olyan súlyos stádiumba, ami mindenképpen vagy háziorvosi, vagy pedig mentőszolgálati ellátást igényel, de én mindenképpen a következő lépésnek a háziorvosi ellátással való kapcsolatfelvételt javaslom. Pár nap után, hogyha nem javulnak a panaszok, hogy esetleg fokozódnának, alsó légúti megbetegedésre utaló tünetek jelentkeznének, köhögés, fölmenne extrém módon a láz, és nem tudnák csillapítani, akkor kell a háziorvossal felvenni telefonon a kapcsolatot. És várni az ő utasításait, hogy mit kell tenni. Ez az, ami a legfontosabb dolog szerintem így az elején. Tehát baromira tipikus tünetek, hogy ez Hódzier, hogy az olyan nincsen. Vannak azért olyan tünetei azért, amik nagyon gyakran, pontosan bizonyos százalékokban előfordulnak koronavírus fertőzés esetén. Hát a betegek nagyjából 88%-ában alakul ki láz, száraz köhögés, az is gyakori, ilyen 70% körül, fáradékonyság, ami az is relatív gyakori, 40% körül van. Akkor már, hogyha lejjebb megy az alsó légutakra, és egy idő eltelik, azért van produktív, tehát váladékot okozó köhögés is, nehéz légzés, torokfájás, fejfájás, izom vagy izületi fájdalom, azok, amik jellemzőek, de így gyakorlatilag majdnem végigsoroltam mindent, amit egy egyszerű influenzánál is szoktunk észlelni. De alapvetően a teszt az nem gyógyít, nem csökkenti a járványnak a lefolyásának az időbeliségét, az csak egy megerősítés, hogy most ez van vagy sem. Alapvetően a terápiát
az a tüneti terápia, tehát ami éppen van, amit az orvos meg az egészségügyi dolgozók megállapítanak, azt kell kezelni. Most ez, hogy mitől van, valaki tudja, hogy ez igen, nyilván egy adott szintnél már azért kell tesztet csinálni, ha jól tudom, a protokollban bent van, de a tüneteket kell menedzselni és megoldani. Ha valakinek van olyan tünete, ami koronavírusra jellemző, ott azért a társas érintkezés, meg a családi érintkezést azért szigorúbban kell venni. Tehát akkor neki azért úgy kell viselkedni, hogy ő egy fertőző képes valaki, és ennek megfelelően kell viselkednie. Most nevezzük ezt karanténnak, de hát az otthoni létet is valamilyen szinten át kell ilyenkor gondolni. Ezt az általános dolgot tudom elmondani, hogy nincs egészséges ember, csak keveset vizsgált. Minél többet megy egy ember orvoshoz, annál nagyobb a valószínűsége, hogy ott valamit találnak. Most én mindenképpen azt mondanám, hogy a rizikófaktorban a társbetegségeknek a jelenléte az, ami meghatározó. Valóban a fiatalabb generációt is érinti ez, de nem olyan mértékben, mint mondjuk az idősebb, és ami nagyon fontos, tényleg a krónikus betegség, illetve a társbetegség. És az, hogy valaki fiatalon elkapta ezt a betegséget, és nem tudta legyőzni, az lehet egy ilyen immunrendszeri probléma is, amit korábban mondjuk esetleg nem vizsgáltak, de a számok azt mutatják, hogy azért a fiatalabbak kevésbé veszélyeztetettek, mint az idősek, és mondom, inkább itt a krónikus megbetegedéseknek a jelenléte, társbetegségeknek a jelenléte az, ami egy ilyen fontos faktor ebben a vírusnak a megbetegítő képességében. Az igazság, hogy erre általános választ tudnék mondani, hogy nem kaphatja el azt a jellegű fertőzést, ami már egyszer átesett, de erről még azért korai lenne nyilatkozni. A védekező rendszerünknek van egy olyan része, az immunglobulin G molekulák, amik kvázi emlékeznek a fertőzésre, és meg tudnak védeni minket attól a fertőzéstől, amin már átestünk, de ez, hogy most ezek a molekulák meddig maradnak meg, arról még ilyen adatok nincsenek. Az biztos, hogy mint minden vírus, mutálódik, lehet, hogy bizonyos főbb alkotó részek ellen termelődnek ellenanyagok, de az új mutánsabb vírus ellen mondjuk teljes mértékben nem. Elképzelhető, hogy egy kevésbé mutálódott vírus már nem nagyon tud nekünk ártani, de mondjuk, hogyha jelentősen mutálódik, akkor azért tud problémát okozni. De erre a válasz még egyelőre azt tudom mondani, hogy még nem egyértelmű. Alapvetően, ha a logikát nézzük, az, ami egyszer már hogy nagyjából megbetegített minket, az ellen tudunk védekezni, de nagyon gyorsan mutálódik a vírus, és elképzelhető, hogy pár év múlva már egy olyan mutáns variációját kapjuk el, ami megint egy picit esetleg megbetegít. De én úgy gondolom egyébként, hogy bármennyire is mutálódik az alap problémánál, amit okozott, annál veszélyesebb szövődményeket nem fog okozni az ismételt megfertőzés. Ez az ibuprofén történet, ez lényegében ez megdőlt, tehát ez nem igaz, hogy ezek az ibuprofén tartalmú gyógyszerek súlyosbítanák a betegség lefolyását. Tüneti terápia az, amit korábban alkalmaztunk lázcsillapításként, gyógyszernevet nem akarok mondani, de a leggyakrabban használt, és most már vény nélkül is kapható lázcsillapító gyulladás csökkentő, az teljesen jó. Kálcium, C-vitamin, bizonyos immunerősítő multivitaminoknak a szedése is, az biztos, hogy segít. De én reumatológusként itt, tehát immunológiával is foglalkozó doktorként azért mindig is a betegénnek el szoktam mondani, hogy legfontosabb az a lelki egyensúly. Tehát, hogyha nyugodt az ember, és egyensúlyban van magával, illetve a környezetével, nem stresszel, nagyon nehéz, de vannak azért technikák, hogy lehet
a stresszt jól kezelni, akkor egy normál immunrendszer, én úgy gondolom, hogy meg fogja oldani ezt a kérdéskört, hogyha mondjuk nincsenek súlyosabb társbetegségek, akkor mindenképpen. Tehát lelki egyensúly, a nyugalom, normálisan táplálkozzunk, zöldség, gyümölcs, sok folyadék, és mondom, az, ami korábban bevált gyulladáscsökkentő, lázcsillapítónak, azokat használjuk, és fontos az, hogy érzékeljük azt, hogy mikor jutunk el arra a szintre, amikor telefonos konzultációt fel kell keresni a házi orvosunkat. És a vitaminokra akkor picit visszatérek, hogy én például én több C-vitamint, illetve D-vitamint fogyasztok a multivitaminjaim mellé, mint amit mondjuk fél évvel korábban fogyasztottam. A D-vitamin az egy elég nagy sláger, rengeteg pozitív hatása van. Egyesek ilyen 8000 nemzetközi egységnyit javasolnak. Én a magam részéről egy ilyen max. 3000 nemzetközi egység D-vitamint szoktam naponta bevenni, illetve több részletbe 3-szor 1000 mg C-vitamint. Úgyhogy én a magam részéről ennyit javaslok, aztán lehet, hogy 20 év múlva kiderül, hogy ez teljesen felesleges volt, de mostani ismereteink azt mutatják, hogy azért a szervezetnek az ellenálló képességét ezek a vitaminok azért valamennyire erősítik, úgyhogy én C meg a D-vitamint azt kiegészítésként javasolnám. Mindenképpen be kell adni. Egyébként is a védőoltások beadásának a rendszere, amennyiben a gyerek gyógyászati protokollt ismerem, az úgy van, hogy a fertőzőktől elkülönített időben és talán térben is máshol kell beadni, illetve máskor kell beadni, úgyhogy mindenképpen az védőoltásoknak a változatlan adása az szükséges. Meg tudják oldani a kollégák, nyilván fertőző betegek, vagy illetve a betegek, amikor elmennek a rendelőből, akkor egy alaposabb fertőtlenítés, de a védőoltásokat azok be kell adni. Lehet, hogy vannak olyan gyerekvédőoltások, amikkel mondjuk lehet várni 1-2 hetet, 1-2 hónapot, de alapvetően a mainstream az, hogy be kell adni őket. Nyilván elemezték már a kínai megbetegedéseket, illetve haláleseteket, az európai megbetegedéseket, illetve haláleseteket, és azért vannak olyan társbetegségek, amik relatív gyakrabban fordultak elő azoknál, akik súlyos vagy kritikus állapotba kerültek a koronavírus megbetegedés kapcsán. Most annyit tudjuk mondani, hogy nagyon soknak volt magas vérnyomása, cukorbetegsége, úgynevezett isémiás szívbetegség, amikor valami miatt, valamelyik értnek a szűkülete miatt nem kap megfelelő vérellátást a szívizom. Voltak szívritmuszavarok, sokaknak volt pitvarfibrillációja, daganata, de ezek az adatok ugye ezek ilyen pár hónaposak. De ezek azok az alapbetegségek, amik relatív gyakrabban fordultak elő. Akinek légúti alapbetegsége volt, azért ők is azért a fokozott rizikói csoportba tartoznak. Erre azt mondanám, hogy itt a koronavírus.gov.hu-n abszolút naprakész információk vannak, de én úgy gondolom egyébként, hogy tekintettel arra, hogy azért nem szűrünk meg minden embert. Én nem tudom, hogy a tömeges megbetegedések azok vannak-e már most,
vagy pedig lesznek. Nyilván a kommunikáció főleg az, hogy azért nem menjenek ki az emberek azért arra irányul, hogy nehogy kialakuljanak ezek az egészségügyi ellátórendszert gyakorlatilag, hát azt nem mondom, hogy megoldhatatlan probléma elé állító, de nehezen megoldható probléma előállító esetszámok, de nem tudom, hogy egyébként a tömeges megbetegedések azok mikor jönnek. Mert az is lehet, hogy mondjuk a magyar populációnak olyan az immunrendszere, hogy másképp reagál, mint a más országbeliek. Az is lehet, hogy már most a tömeges megbetegedéseknek a stádiumában vagyunk, csak nem szűrünk, és nem alakulnak ki olyan nagyon nagy számban koronavírushoz kapcsolódó súlyos esetek. De valóban a hivatalos kommunikáció az, hogy a tömeges megbetegedések azok ezután fognak jönni, csak itt azért van ez a típusú figyelemfelhívás, de hangsúlyozom még egyszer, vannak betegeim, akik kvázi rettegnek, azt hiszik, hogy jön a világ vége, és azért őket is valamennyire, hát ugye mondjam, az ő lelküket is azért meg kell nyugtatni. Felmerem vállalni, elképzelhető, hogy már a tömeges megbetegedések szakában vagyunk, csak nem tudunk róla. Mint orvos, ez a véleményem. Nem tudjuk, de biztos, hogy hát most számot nem akarok mondani, biztos, hogy többszöröse azoknak a betegeknek a száma, illetve hát azok a koronavírus fertőzésen lévő vagy átesett betegeknek a száma, mint amiről valóban tudunk. De orvosként én egyébként mindig az eredményekre törekszem, független attól, hogy teljes mértékben mondjuk a diagnózis az teljesen körüljár. Egy beteg az nem az MR-től gyógyul meg, hanem a megfelelő kezeléstől, injekciótól, infúziótól, gyógytornától. Tehát az a valószínű, hogy itt azért még ez egy picit hát nőni fog a beazonosított betegeknek hát a beazonosított betegeknek a szám biztos, hogy nőni fog, tehát hogy az esetszám az nőni fog. Na most a maszkokról én nekem az a véleményem, hogy ha hordunk maszkot, az mindenképpen segít ennek a járványnak a féken tartásában. Hát én mindenkinek azt mondom, hogy hordjon maszkot. Aztán itt ugye beszerzési problémák vannak, hogy ki tud hozzájutni, ki nem. Több fajta maszk van az egyszerű sebészi maszk, ami mindenképpen segít abban, hogy esetleg a nyálszemcsék azok ne kerüljenek ki a külvilágba. Az orvosoknak, illetve az egészségügyi dolgozóknak is hát jobb hiány, hogyha úgy van, ez a maszk, ez minimum kell, de azért hál' Isten nekünk vannak ilyen FFP2-es maszkjaink. Ezek a maszkok alapvetően az egészségügyi, tehát azt az embert védik azért jobban, akin van. Mert van rajta egy ilyen légzőszerep, tehát hogyha én fújom ki a levegőt, alapvetően már ott van egy külső rész, ami még megfogja, de ezek az FFP2-es maszkok azok attól védik az egészségügyi dolgozót, hogy mondjuk egy emberen, aki nincs maszk, ne tudjon esetleg a köhögés vagy a vizsgálat közben megfertőzni, de a betegeknek is egyébként azt mondom, hogy aki tényleg lelkismeretesen jár el, az mindenképpen vegyen fel maszkot.